Az életművész az úgy hangzik, mint valami szélhámos, és nem akarom szélhámos színbe feltüntetni magamat, szóval valami ilyen hasznos művész. Én gyerekkoromban már nagyon szerettem mondjuk verset olvasni, már általános iskolában is voltam versmondó versenyeken, aztán amikor kérdezték anyámat, hogy mi leszek, ha nagy leszek, akkor mindig azt mondta, hogy színész leszek, pedig nekem eszem ágában nem volt, és nem is érte, ideges voltam rá, hogy ő ezt honnan veszi meg, hogy én egyáltalán nem akarok színész lenni. Folyamatosan írtam verseket, de aztán mégiscsak ugye a színház szippantott be, ahol meg megint csak a szövegmondás, az minden ezt gyúrta, de nagyon szeretem a rappet hallgatni is, meg szövegelni, hát az állati nagy ilyen energia. Megtépett vágyak, átlépett titkok, az enteriőröd lelakott, de a vakolatot se tip-top. Kicsit megkopott, te csak itt ott, megszokhattad a piszkot, ja. Diszkó előtt a diszkontba, friszkó belülve 10 pontra, bárki berúgsz vele rászolgált, kicikizhetitek a nyáspolgárt, elforgácsol az átcsorgás, zárt osztály nyálcsorgás. Színészként azért sokszor vagy egy növényen vársz, hogy meglocsoljanak, és akkor majd te kivirágzol. Itt meg most inkább az, hogy én vagyok az alkotó, és ezért aztán több egyedüllét jár. Tekints reánk! Tekints, szabadság! Itten hordozzák véres zászlóidat. És a szabadság azt kérdezni, hova viszik? Mosodába? Igaz? Elnyelne a föld, és mardosna a szégyen, hogy nem, szabadság. Sajnos nem egészen. Nem gondolom azt, hogy amit csinálok, az örök érvényű lesz, vagy hogy 50-100 év múlva fog ez hatni. Ennek pont ez a szépség, hogy ez itt, még csak azt sem gondolom, hogy a slam az YouTube videóra való, nem, az csak is élőbe való személyes kontaktusra. Ha rendelek rólam a magyarság tudat, milyen nyelven hadomálnék badarság, oktatta hallandja szövegem, jól tudom, hogy édiletben van, hogy mégsem érdekel, ha senki soha nem érti meg a... Amint át akarok, nem is tudom a dolgokra így rádöbbenni, hogy mik azok a körök, amiket mindig ugyanúgy futsz le, nem veszed észre magadon, hogy most dühös vagy, és azért csinálod ezt feleslegesen, vagy ugyanazt a hibát követed el. Próbálom ezeket kitisztítani a kis részleteket. Íme a győztes, Színész Bob. Én annak idején a Bárka Színházban voltam stúdiós, aztán kirúgtak, díszítő lettem. Utána akkor onnan visszavettek színészi státuszba. Na milyen munkát keresek? Mi? Reggel 7 órakor milyen munkát? Nincs is nyitva semmi. Hogy keresek munkát? Mennyire munkát keresni? Olyan okos vagy, mennyire találjál munkát? Színész nyilván nekem mások szövegeivel kellett dolgozni. Engem éveken át vertek, hogy hol a hangsúly, hol tedd le a pontot, esd ki a kát a végén, és egyszer csak fölgyúrtam magamat odáig, hogy elkezdtem hallani, hogy mitől jó nekem mondani egy Vörös Sándor szöveget, mitől jó egy igényes, komoly költői szöveget megpróbálni elmondani hitelesen. Hol a jazz muri lesz, odafut a dressz, meg a fez dominó, kimono, meg a nyílt apacsing, hol a jazz zene lármáz, oda csoda sok boka csámpáz, oda csoda sok tokaring, hol a jazz muri lesz, odafut a dressz, meg a fez dominó, kimono, meg a nyílt apacsing, oda hol a jazz zene lármáz, oda csoda sok boka csámpáz, oda csoda sok tokaring. Ez Vörös Sándor. Gyönge fuvallat a tóba zilál, fények göncsor a leppen, sóhajom árva madár pihez száll, s elpihen szíves. Vörös Sándor est az nekem az egy életem egyik főműve. Szemben a Jancsi bohóc, szép szemeittől vérzik az ég, sok sebe csillagos ösvény, egy hajfűtőd nékem elég, sok sebemet bekötöz. Amiben a legszívesebben állok színpadra, és azt érzem, hogy abban a 60 percben tényleg így ott a maximumot hozom ki magamból, ott megszűnök én lenni, és csak átadom azt, amit már nagyon kellett, és nagyon időszerű volt, hogy végre valaki korszerűen földolgozza a Sanyi bácsit, és nem csak, mit tudom én, az legyen, hogy népi nyenyerészés, meg bölcseletek, meg gyerekversek, hanem hogy ez egy iszonyatosan élő, dögös, belevaló, korszerű valami. Mit bánom én, hogy érdemes vagy céltalan a dolgom? Patak vagyok, kérdje-e, hogy habomat hova hordom? Harcolok, nem tudom kiért, és nem tudom ki ellen. Nem kell ismerem célomat, mert célom ismer engem. Nem kell ismerem... A Merlines évek, ahol volt a Spidron műhely neve társulatom, az nagyon-nagyon nehéz időszak volt.
iszonyatosan szegények voltunk, nagyon kevés lehetőség, nagyon kevés néző, de egy utólag visszagondolva a színházilag talán az volt a legboldogabb időszak számomra. A nemi aktus. Latinul coitus. A szó eredeti jelentése összejövés. A kopuláció, párosodás. Az a fajta szellemi műhely, amit a Spidron műhellyel csináltunk, én ott lettem igazi önálló, egyedüli alkotó abban a közösségben, ahol mindennyien egyenrangú alkotó társak voltunk. A gondolkodásomat az nagyon erősen meghatározta, az az enyém. Az, hogy én milyen vagyok, az addig mindenkitől beszippantottam a dolgokat, de az az, ami meghatározza azt, hogy én milyen alkotó lettem, mi szerint dolgozom, és hát remélem, hogy majd még egyszer összehoz minket a sors, majd még egy Orpheus és Euridikét meg akarok írni, azzal a társulatra azt szívesen megcsinálnám. Férfi és nő közötti. Kizárólag genitális aktusra vonatkozik. Én a Bárka Színházból és a Maladipőből egy kicsit megnyomorítva jöttem el, ahol így nagyon sok kudarc is ért, és a tehetségemet akkor én még nem tudtam, hogy sikerült is így felgyúrni, de azt éreztem, hogy így, ez egy üres, egy beszélő robot vagyok. Tudom, hogy hol a pont, tudom, hogy ezért sok mindent csináltam, de nem okoz semmi örömet, nincs bennem erő. És aztán azt ott kaptam vissza, amikor egyszer csak rájöttem, hogy mindaz, amit elvégeztem, az most már működik, újra erős és önmagam vagyok, és képes vagyok ezt most már a kettőt összehozni. Viszont közben megmaradt ez a frusztráció, hogy haszontalan, amit csinálok. Ne legyen képmutatásteli póz, romkocsmába merengő pátosz, légy szíves, négy szem közt se zsidóz, négy szem közt se cigányoz. Vakromák a romok alatt, kitapogatom a rokonokat, a vakeromtó pereg a vakolat, biliket borítok, leverek falakat, teneket szorítok, levelek szavakat, keverek savakat, ami majd lemaradt, lássuk mit akar az akaratod. Lehetőséget adok azoknak a kölyköknek, akiknek nem jut annyi, amennyi tehetségük szerint különben járnak. Hoppá, nem számított, hogy ilyen kereken megfogalmam. Mi? Ennyi. Ahogy elveszítettem azt, hogy fontosnak tartsam azt, hogy színpadra menjek. Mert mondjuk vagy nagyon kevés ember előtt mentem színpadra, vagy azt éreztem, hogy az egész az egy, fölveszük ugyan a valamennyi, amit nyertünk pályázaton, mondjuk 500 000-et, abból 3 hónap alatt 10 ember csinál egy darabot szánalmas pénzek, és színházak nagyon izgalmas, de nem jutunk el emberekhez. Nincs felület, amin hatnánk, hiába van egy nagyszerű eszköz, de nem működik. És aztán valahogy ezt a fajta hasznosságérzetemet adta vissza az, amikor elkezdtem gyerekszínházat csinálni, az apró színházzal, szerintem szenzációsak, meg lassan belecsúsztam ebbe a tanárbácsiskodásba. És egyszer csak azt éreztem, hogy az, amit művészként tudok, és képes vagyok rá, az egyszer csak hasznossá válik. Küzdjél magadék, ne fossál! Amit lát belőlem a többségi társadalom, az egy ilyen szépségtapasznak néz ki, hogy na és akkor már sok gyereket megmentettél? Persze, apukám, oda mentem, elreppeltem neki, hogy tanuljál, és azóta ő már is egyetemista, és mindenki változik körülötte. Állatira nem. Van, hogy valakivel dolgozó hónapokig, aztán következő héten bejön, nyakon szúrták a Margit szigetembe, fejbe rúgta, amikor Békás megyeren dolgoztam kint lakótelepi kölykökkel. Nyújt ki az agyadat, hogy értsed a fifikát, nyújt ki az agyadat, hogy értsed a fifikát. Védd meg az eszedet, ha dübörög a butitás, védd meg az eszedet, ha dübörög a butitás. Ha 10 év múlva erre visszatérünk, akkor lehet, hogy be tudok számolni, hogy belőlük ez és ez lett, de közben nyilván, hogy azért a hétköznapokban ebből meg azért nagyon sok örömünk származik. Sok időt is töltünk együtt, egymásra hatással vagyunk, ki hogy old meg egy konfliktust. Plusz ez mindenféleképpen ad egy tartást. Sziasztok! Szisztematikusan bebizonyítottuk magunknak, hogy képesek vagyunk olyan dolgokra, amikről először azt hittük, hogy nem tudunk, vagy amit mások sincsenek vele tisztában. Mi valami dolgot, mondjuk a szövegminőséget egy repszámban, azt már pontosabban jobban látjuk, mint akár az, aki írta a saját számát. A lelked a dallam, a tested a ritmus, az elme az rím, ez zene buddhizmus. A lelked a dallam, a tested a ritmus, az elme az rím, ez zene buddhizmus.
tudás birtokába kerültünk, és ez mindenféleképpen tartást, önbizalmat fog adni. Ezek megbízható, masszív dolgok. És most az, hogy te nyilván fejlődik a szókincsed, jobban fogod kifejezni magad, reflektáltabb vagy a saját érzelmeiddel, indulataiddal kapcsolatban. Gyerünk testvér, gyerünk ne add fel! Aki hagyja magát megtörni az ember! Leszeged a fejedet, az vegye megveszekedett! Egy valamit nem vehetnek el tőled az eszedet! Kitaparítok, kiteregetem a szennyes, a lefele kerekítem a jegyedet az egyes. Hozd már fel végre, hogy a kitűnő a félsz, mert csak így éreted el, azt, hogy közepesen ész. Állati nehéz oda felállni, és egy csomó embernek most elmondom, hogy én ezt gondolom, de valahol közben az is, hogy ez a vagányság, ez a bátorság megvan benned, ez is szembenéztél tulajdonképpen ezzel a félelemmel, és előrefele menekülve jöttél ki belőle. Tényleg teszel valamit, nem azt mondod, hogy jó, ezt inkább nem, hanem vállalod ezt a felelősséget, ami nagyon fontos, főleg egy hátrányos helyzetű gyereknek, aki iszonyatosan önbizalmatlan. Egy milliószor mondták már nekem azt, hogy ezt nem tudom. Megőrülök tőle. Szóval ez nekem tök fontos, hogy ezeken a nem tudomokon így átléptetni őket, és eljutatni odáig őket, hogy lehet, hogy tényleg nem tudják, vagy hogy belebuknak, de hogy arra, hogy megpróbálja, arra mindenkinek joga van, és utána ott betérdelne, az nem ciki, hanem valószínűleg természetes. Soha se szégyen, a tudás az hatalom, a tudás hatalom, a tudás az hatalom, soha se szégyen! Én nagyon szeretném, hogy a gyerekeimből mondjuk drámapedagógus legyen, és akkor ők, mint kortárs, fiatal, hátrányos helyzetű roma segítők jelen legyenek különböző helyeken, de inkább csak megadom. Tényleg csak ez a legfontosabb, hogy egyes kölyköket elkapok, és akkor velük próbálok egyről a kettőre jutni, és aztán majd ők csinálnak egy ilyen nagy szervezetet, és akkor leterrorizálják az egész országot pozitív értelemben. Vagy miniszterelnökök lesznek, meg ilyesmi. Te gazdag akarsz lenni, vagy gazdag és okos? Te szép akarsz lenni, vagy szép és okos? Tanuljon, ne tanuljon, ne tanuljon, hogy az anyag